Sziasztok, a következőkben a McLaren Tund Android alkalmazást fogom nektek bemutatni, majd Sony Ericsson Xperia X8-as telefonomon, ami 2.3.7-es Androidot futtat. Jelenleg az alkalmazás 2.1-től fölfele, a 4.0-et beleértve minden rendszert támogat, és 480x800-as felbontásra van optimalizálva. Ezért van az, hogy a kicsit kisebb kijelző most a képek azok nagynak tűnnek. Nézzük meg, hogy mit tud az alkalmazás. Ez, amit itt láttok jelenleg, ez a kezdő képernyő. Itt olvasható némi információ az alkalmazásról, és itt pedig találhatóak a menüpontok. Az epizódokban található egy rövid használati utasítás, hogy hogyan kell használni az alkalmazást, és itt van az összes epizód. Ha rábökünk valamelyikre, egy rövid összefoglalást olvashatunk róla, és a megtekintés gombra kattintva pedig megtekinthetjük a YouTube-on. Erre, hogyha rábökünk, akkor fontos, hogy bekapcsoljuk a feliratokat a CC menüpont használatával, hiszen másképp nem lesz magyar felirat a videón. Található még a szereplőkről egy rövid leírás, a három főszereplőről, Lewis Hamiltonról, Jenson Buttonról és Alexander Armstrongról, aki professzor M-nek a hangját adja. Található egy kis kép a versenyzőkről, illetve jelen esetben professzor M-ről, és leírás. Szóval a történet, ez a Tunednek a története, de ez majd még később ki lesz majd bővítve. Aztán kapcsolat, illetve az alkalmazásról lehet olvasni egy keveset, legfőképpen a verziószámot és ilyeneket. Kapcsolat menüpontban pedig meg lehet nézni a rajzfilmnek a Facebookos oldalát. Egyébként működik fekvőüzemmódban is az alkalmazás, itt a kép egy kicsit jobban igazodik, és mint azt említettem, mindenféle felbontásban tökéletesen működik, hogy érdemes letölteni.